Szevasztok! Elérkeztem egy olyan pontra, amikor is egy nagyobb beruházást hajtottam végre, pedig tudjátok vagy nem tudjátok, majd most megtudjátok, a csatorna, illetve ez az egész zenélgetős, hobbis dolog, ez arra épült, hogy mindent megoldani minél olcsóbban, mondjuk az egész életem erről szól, de ez egy másik kérdés. Próbáltam ezt a tematikát folytatni ezen a csatornán, és ebbe a hobbimba is. Nagyon sok minden dolog, amit láthattatok videóban, vagy valami, az vagy szemétből mentett, összeeszkábált dolgokból áll, vagy pedig, ha más megoldás nem volt, venni kellett, de akkor is mindig azt próbáltam szem előtt tartani, hogy jó legyen, de relatív olcsó is. Nyilván a legolcsóbb dolgok nem játszanak. Tehát például most telefonról megy a felvétel, de mikor a live-okat látjátok, azok akciókamerával vannak megoldva, és hát nekem nem telik GoPro-ra, meg ilyesmire, úgyhogy egy középút lett választva az SJ-kemmel, de amúgy tökéletesen működnek. Ezt YouTube-on láttam, talán egy DJ srác osztotta meg, hogy neki ilyenek vannak, és az ő kis sessionjeit, meg az ilyesmit ezzel rögzíti, és hogy milyen tök jó. Vásároltam egyet, és tényleg tök jó volt, úgyhogy vásároltam még egyet. Na most tudni kell, hogy hát körülbelül a GoPro-hoz képest szerintem harmad vagy negyed annyiba került, mert most már minden drágult, de került egy SJ-kem. Szóval kontrollerek is eddig úgy voltak, hogy azt szemétből menteni sajnos, legalábbis Magyarországon szerintem nem lehet. Na most az olcsó vásárlás az pedig egy másik dolog. Ha az ember nézegeti, lapozgatja a marketplace-t, mondjuk akar venni egy kezdő kontrollert, hát iszonyatosan el vannak szállva az árak. És hát nekem a legelső kontrollerem az egy használtan vásárolt Pioneer SB2-es volt talán. Azzal el voltam egy jó pár évig, majd úgy döntöttem, hogy hát jó lenne lépni egyet, sőt utána vagy közben volt egy reloopom is, azt szintén használtan vásároltam, hát annak csak a torka volt véres, úgyhogy azt relatív sürgősen le kellett váltani, és akkor vásároltam meg a Numarkot, amit hát most már szerintem lassan 3 éve nyüstöltem, és nyüstöltünk, és hát ugye sok live-ba láthattátok már, sőt a régebbieket már nem is nagyon láthatjátok, mert a régebbiek már a Facebookra készültek videók velük, meg ilyesmi, úgyhogy őket már nem láthattátok. A Numarkot láthattátok csak, és láthatjátok még mindig a YouTube-on, de elhatározásra jutottam, döntöttem, és hát a low budget fogalom, mint olyan, az idén kicsit gumiszabály lett. Idén úgy döntöttem, hogy visszatérek a Pioneerhez, és persze lehet hőbörögni, lehet hisztizni, ki ilyen, mármint most itt nem a saját nézőmre gondolok, hanem ha valaki ide tévedne majd a csatornára, és jönne az, hogy Pioneer, igen, egy túlárazott szar a Pioneer, de azért nagyon régóta a szakmában vannak, azt tudni kell, és nyilván nem sok hasonlítási alapon volt a Numark, egy nagyon jó kis keverő, ez a Mixtrack Platinum FX, amúgy eladó, marketplace-en megtaláljátok. Ő nagyon jó kis keverő, kis kezdőkeverőnek amúgy tökéletes, de például a gomb érzetei, tehát a gomb lenyomások, a Q, a play, nem tudom milyen pad,
padoknak a gombjai, azok a gumigombok, hát teszik a dolgukat, de nem az igazi. Ezzel ellentétben ugye a Pioneernak nyilván a profi, az SB2-nél sem volt, a SB2-nél gumigombok voltak, a Play meg a Q, tehát az SB2 az nagyon más kategória volt, nagyon olcsó kategória volt, viszont mondjuk egy RX1-nél már ugye a Play meg a Q az olyan, mint bármelyik másik lejátszójukon, tehát a kattintási érzet az sokkal jobb. Effektek terén is a Pajónak azért sokkal szebb hangzású effektje, például a Flanger, én szerintem a Pajóban a legjobb. Hallgattam ugye a Numark-ét, illetve a Numark ugye a Serato-ét kezelte, a Serato-é elmegy, a Virtual DJ az százak közül megismerhetően szar, és hát szerintem a Pajónak a Flanger-e például, ha a Flangerről beszélünk, a legjobb. A filter gombjai is például már az SB2-nek is sokkal jobbak, sokkal másabb és sokkal jobb, mint a Numark-é. Szóval ezzel nem a Numarkot akarom lehúzni, a Numark az ő kategóriájában egy nagyon jó kis gépecske, jó bírta a gyűrődés nálam. Nem azt mondom, hogy rommá volt hajtva, mert nem minden hétvégén, és nem nagyon sok óra hosszát ment minden nap, vagy minden hétvégén, de azért sűrűn volt használva, mi dohányoztunk fölötte, mellette, alatta. Semmilyen folyadék természetesen soha nem került bele, arra azért figyeltem, de kapta a cigifüstöt, és a gombok nyomogatását és a potik csapkodását, a csúszó potik csapkodását is azért kapta rendesen, de bírta 3 év alatt, semmi probléma nem volt vele. De úgy döntöttem, hogy egy 20, közel 30 éves autó, vagy egy nagyon alap iPhone, vagy egy alap Samsung S széria árát fogom most elkölteni egy Pioneer kontrollerre. Meg is érkezett ma a csomag, hétfőn rendeltem meg, nem reklám, a Pákónál lett megrendelve, ugyanis lejjebb vitték az árát, és így nem külföldről kellett berendelnem. Amivel amúgy sem bajom, mert a Numark is külföldről jött, de ha mondjuk jótállást kell érvényesítetni, az szerintem neccesebb és macerásabb, mintha itthon Magyarországon vásárolod. Tehát a Pákónál lett megvásárolva, ma érkezett meg. Mutatom a csomagot, hát én már szétszettem, belenéztem. Így néz ki, Pákóék egy ilyen fekete fóliába becsomagolják. Hogy mutassam nektek, szűk a hely, ki akartam menni, mert kint nagyobb a hely, megmondom, szebb a millió, jó az idő, de fúj a szél, úgyhogy ez pedig Pioneer DDJ 800-asa lett, erre esett a választásom. A dobozba is belenéztem már, természetesen, mert azért az ember nem bír ki ilyesmit, de aztán volt némi dolgom. Azt elintéztem, megebédeltem, elszívtam egy-két kellemes cigit, és most gondoltam, akkor megcsinálom a videót róla. Tehát kinyitjuk a dobozt, hát nekem most nincs ilyen 52 millió kamera szögem, meg stb. Illetve hát a kazánházat, hát láthattátok már live-okban, csatatér az még nagyobb, mint szokott lenni. Úgyhogy ezt nézzétek el nekem. Most egy ilyen dolog lesz, remélem minden látszik a kamerában. Szóval, kinyitván a dobozt, ha Magyarországon rendelitek, akkor lesz benne egy garancialevél, meg egy számla. Ezeket én már kivettem. Ezen kívül
hogy mondjam, mert nem nagyon látnak el minket sok mindennel, tehát nincs adatkábel, nincs semmi ajándék, RCA kábel, semmi ilyesmi, csak egy zacsi, amiben az adapterje van, ugye ez egy külső tápos kontroller. Van benne egy adapter, semmi extra, szabvány csatlakozóval, adapter kábel hozzá, hazudtam nektek gyerkőcök, ezt az előbb nem vettem észre, van adatkábelt is adnak hozzá, ez az USB-A meg USB, mit tudom én micsoda, tudjátok, ez a olyan, mint ami a nyomtatókhoz is kellett, meg ilyesmi. És minden mellé még adnak egy használati útmutatót, magyar nyelv nincs. Viszont angol van, abból már lehet valamit kezdeni, de mivel ez a kontroller típus, ez nem mai gyártmány, mármint hogy ez lehet, hogy nem régi, de amúgy ez már vagy 3 vagy 4 éve, de lehet, hogy 5 éve piacon van már. Úgyhogy lehet a YouTube-on hozzá megfelelő bemutató videókat, meg használat közben, meg ilyesmi videókat találni. Én nem is fogok ezzel nagyon szenvedni. Némi hungarocell eltávolítása után hozzáférhetőbbé válik a készülék, amit én most itt ki fogok venni. Még ezt nem tudom, hogy oldom meg, mert a hely az szűk, de megoldjuk. Ezt a dobozt én itt félre rakom. A készüléket kiemelem. Nagyon jó, kapjuk hozzá ezt a mindenhol is fellelhető fehér szivacsszerű fólia bizét. Ja igen, azt tudni kell még a pajókról, főleg az ilyen drágább készülékekről, hogy ez ugye például rekordbox-szal, és jó, tudtommal csak is rekordbox-szal működik. Na most ami azért jó, mert amíg a Numark például Ceratóval működött, a pajós gombhangok. Szóval Ceratóval működött, de a Numarkhoz nem adnak Cerató Pro licenszt, csak a Lite-ot, ami semmire nem jó. Jó, ki lehet vele próbálni a kütyüt, lehet vele egy kicsit gyakorolgatni, de amúgy nem sok mindenre jó. Hát igen, na és erről beszéltem, halljátok? Hát a pad az furcsa, mint a gumicukrot nyomogatnék. Hát igen. Lesz mit megszokni rajta, ez egy kicsit komolyabb kütyümütyű, mint a Numark volt, de mégis a pajónak egy egyszerűbb változata. Még annyit megcsinálok a videóba, hogy áram alá helyezzük. Jó? És akkor ennek a videónak ennyi. Nem fogom bemutogatni a gombokat. Találtok róla a neten 52 millió videót.
de ha annyit nem is, azért elég sokat. Megnézzük, hogy csillog-villog, aztán ez a videó ennyi, majd láthatjátok live-okban itt a Joe Tobacco csatornán, úgyhogy azt mondja, hol a kábel, én most itt nem csinálok vágást, akkor nem haragszatok. Ezt gyorsan itt kicsavarjuk, kiszabadítjuk, keresek egy szabad dugajt, elnézést, nem félek el tőletek se. Azt mondja, hogy azt belehelyezzük oda, azt bedugjuk oda, úgy. Most persze semmit nem véglegesen helyezek itt el, mert elfordítottam a kamerát. Mi? Na jó, mindegy, remélem. Tiszta mi az Isten, hogy hívják azt a... Milyen bácsi az a szerencsétlen a videó? Videó 1. Videóinfo 1, azt hiszem, ugye? Na. Áramba bedugva. Ide fordítom felétek. De én is hogy lássam az első indítást. Power és csodás. Csodás. Hát én ezt hamarosan ki fogom próbálni majd szoftverrel, és csak le kell tölteni a szoftvert, regisztrálni, dadadadadada. Én arról már nem csinálok videót. Úgyhogy ez ennyi. Hát na. A low budget az ide nem szólt. Sajnos az ember eljut arra a pontra, amikor már nem lehet mindent low budgetből megoldani. De cserébe viszont most egy jó sok ideig, nagyon-nagyon sokáig kontrollert biztos nem fogok venni. Mert ez... Hát ebből 4 olyan numárkot tudtam volna venni. Új 4 numár. Na, mindegy. Szavaztok, köszönöm, ha megnézitek, iratkozzatok föl, meg lájkolhatjátok is, meg mit érdekel engem. Algoritmusnak jót tenne, de hát nyilván szabad országban élünk még. Úgyhogy nézzétek a live-jainkat, amit érdemes élőben nézni, mert később, ami rögzülésre kerül, illetve hát megmarad a YouTube-on, az sajnos abból általában zenéket kell kivágni, úgyhogy az meg úgy tök hülye hangzik. De azért ezeket is nézzétek vissza. Szevasztok!